Üdvözlök mindenkit a legújabb Endsite videóban. A mai részben egy kifejlett, 2 éves Camponotus festinus kolóniát fogunk új helyre költöztetni. Közben rengeteg érdekes trükköt mutatok majd, igazán színes videó lett, jó mulatást hozzá. A boly jelenleg még ebben a szivacsos fészkes farmban éldegél, de már igencsak kinőtték. A fészekrészt már teljesen lyukacsosra rágták, ráadásul a szivas lejjebb is esett, ahogy az alsó rétegeket a hangyák kirágták alóla. Így sajnos már nedvesíteni se lehet a fészekrészt, de szerencsére ez a faj jól tűri a szárazságot, elegendő folyadékhoz jutnak a kifutóban elhelyezett itatócsövekből. A királynő próbál mindig a legrejtettebb kamrába húzódni, de egy ilyen lyukacsos fészekrészben ez egy elég lehetetlen feladat. A dolgát viszont nagyon jól végzi, rengeteg fiasítás van a bolyban, és a fészek tetején még egészen friss petéket is nevelgetnek. Ennél a fajnál is 3 dolgozókaszt jelenik meg, a pompás majorok robosztus feje egészen fekete színű. A kifutót egykor kókuszrost borította, viszont ma már a rovarmaradványok és a kirágott szivas darabok egyaránt elkeveredtek benne. Az új farm henger alakú, alul található a fészekrész, mely bármilyen talajjal feltölthető, de most ugyanúgy zöld szivacs került bele, mint az előző fészkünknél. Felül van a kifutó, és a 2 szint között egy oldalon 3 lejárat, amit a hangyák kedvük szerint tudnak majd használni. A farm tetején szökésgátló perem és szellőzőrácsos tető található. Hogyan lehet egy ekkora kolóniát új helyre költöztetni? Mutatok egy trükköt. Egy nagyméretű dobozra, vödörre vagy terráriumra lesz szükségünk hozzá, melybe belefér az egész farm. Nekem ez utóbbi volt hirtelen kéznél. A terrárium falának tetejét körbekenem szökésgátlóval, ügyelve arra, hogy ne folyjon le az oldalfalon. A farmot megpróbálom a terrárium belsejében szétszedni, majd egyesével kivenni a darabjait úgy, hogy közben a hangyákat egy ecsettel visszasöpröm a szökésgátlós terráriumba. A hangyák először ösztönösen szökni próbálnak, de hamarosan összeszedik magukat, és összegyűlnek egy kupacba a sarkoknál. A talajból előkerült egy igazi szörnyeteg is, ez a gyászbogárlárva egy korábbi eleségállatuk lehetett, aki a talajba fúrta magát, és így megmenekült az éhes szájak elől. Őt is kiveszem, hogy ne idegesítse feleslegesen a folyamat során a hangyákat. Amennyire lehet, megpróbálom kiszedni a talaj nagyját. Ez is egy elég lassú folyamat, mert ki kell válogatni belőle az élő dolgozókat és a fiasítást. Végül kitisztítottam a terráriumot, és szinte csak a kolónia maradt benne, meg pár régi kémcső. A hangyákat ilyen kémcsövekben fogom áthelyezni új helyükre, ezért berakok még egy pár lesötétített kémcsövet, mert azt szeretném, hogy maguktól költözzenek bele. A csövek száját próbálom a hangyákhoz igazítani, hogy minél előbb megtalálhassák az üres terráriumban a sötét, védett helyet, és beleköltözzenek. Azért kellett eltávolítani minél több zavaró tényezőt a terráriumból, hogy ennél a lépésnél ne legyen más lehetősége a hangyáknak elbújni, csak a kémcsövek. Hamarosan a hangyák elkezdik behordani a fiasítást, és ők maguk is beköltöznek a kémcsövekbe. Ilyenkor magukra lehet hagyni őket, hadd végezzék a dolgukat, így kicsit mi is kipihenhetjük az elmúlt pár óra megfeszített türelem játékát. Így tettem én is, hamarosan azonban... Szerencsére nem volt súlyos a helyzet, de 40-50 dolgozó biztosan meglógott. Nem gondoltam ugyanis rá, hogy hiába a szökésgátló, a hangyák fel tudnak mászni a terrárium illesztéseinél a szilikonragasztón.
Összeszedtem tehát az elkószált dolgozókat, visszaraktam a terráriumba és lefedtem a tetejét. Azt tudom tanácsolni, hogy tanuljatok a hibámból, ilyen esetben érdemes résmentesen lezárni a terrárium tetejét, vagy legalább olyan dobozt használni, aminek ívesek a sarkai, és teljesen körbe lehet kenni szökésgátlóval. Másnapra a hangyák beköltöztek a kémcsövekbe, és a fiasítást is behordták. Készen álltak tehát az átköltöztetésre. Az új farmot is fel kellett készíteni a hangyák fogadására. A felső peremet itt is körbekentem tehát szökésgátló olajjal, a fészekrész pedig egy fecskendővel benedvesítettem, hogy otthonos környezetet biztosítsak nekik a beköltözéshez. Most következnek a hangyák, akiket a kémcsövekből határozottan, de óvatosan beborítottam az új farm kifutó részébe. A királynő kémcsövét simán csak beraktam a sötétítője nélkül, hogy ne stresszeljem őt a borítással, de mivel nem fért volna bele minden kémcső, ezért a többit, ugyanúgy ahogy az elsőt, óvatosan beborítottam. A hangyák nem sokára tábort vertek a túloldalon, ide gyűjtötték a fiasításukat is. Jó pár kört fordulni kellett a kémcsövekkel, de ezzel a módszerrel részletekben viszonylag hamar be tudtam költöztetni az egész kolóniát az új helyére. A dolgozók elég hamar elkezdték kikaparni a fészek bejáratokat. A szivacsot darabonként hordják ki, így egyre lejjebb jutnak a fészek részben. Örömmel látom, hogy ilyen rátermett a csapat, nem is gondoltam volna, hogy egyből neki is látnak a munkálatoknak. A legnagyobb darabokkal a legerősebb major dolgozók birkóznak meg. Nagyon esztétikus ez a henger alakú farm, pompásan mutat, egyetlen hátránya van csak, ami főleg most a videózás közben mutatkozik meg. Az íves oldalfalak sajnos torzítanak, ezért néha elég nehéz éles, közeli felvételeket készítenem. Kérlek, nézzétek ezt el nekem, nem én állítottam be rosszul a kamerát. A királynő kijött a kémcsőből és csatlakozott a farm túloldalán megpihenő csapathoz. A szorgalmasabb dolgozók közben lépésről lépésre haladnak a fészek építésével, lassan egyre több járatot építenek. Ahogy egyre több építőanyagot hordanak ki, úgy telik meg közben talajjal a felszín is. A munkálatok éjjel-nappal szüntelenül folynak, így hamarosan kiterjedt járatrendszer épül a fészek részben. A felszínen pedig valóságos dűnék alakulnak. Igazi építkezés, ami itt zajlik. További biztató jel, hogy egy-két dolgozó elkezdte behordani a bábokat a fészekbe. Öt nappal a beköltözés után már szuperül fest a járatrendszer, de úgy tűnik, mintha a korábbi lelkesedés alább hagyott volna, egyre kevesebb hangya van a felszín alatt, és a bábok sincsenek már lent. A boly még mindig az oldalfal melletti részen tartózkodik. Valósággal elfalazza őket a vizes kémcső, annak túloldalán pedig egyre magasodik a szivacsdűne. A királynő is itt van közöttük, és végre valahára úgy tűnik, elkezdték noszogatni őt a dolgozók. Kelletlenül meg is indult a farm oldalán, jó irányba halad, eléri a lejáratot és visszafordul.
és a dolgozók meg hagyják neki, hogy visszatérjen inkább az átmeneti táborba. Egyenesen be is vonul a kémcsőbe, úgy látszik zavarba jött a kamera miatt, pedig itt lett volna a lehetőség, amire 5 napja vártam. Semmi baj, srácok, a hangyatartás ilyen, ha valamire, hát türelemre biztosan megtanít. A hangyák mesterien alakítják területüket. Egyes bejáratokat megtisztítottak, hogy könnyen hozzáférhessenek, egy másikat pedig éppen ellenkezőleg, ezt a bejáratot betemették, mert úgy döntöttek, nem akarják használni. Nos, ez szívük joga, azért van 3 lejárat, hogy azt használhassák, amelyiket szeretnék. De van egy dolog, amire nem tudok választ találni. Az egyik dolgozó a többiektől távolabb munkálkodik, talán kiközösítették, mert láthatóan ő a zseni a csapatban. Viszont nem értem, hogy miért pakolja ki a szivacsot a nedvesítő lyukon át. Lehet, hogy be akarja tömni, vagy csak lusta elmenni a felszínig. Választ sajnos nem tudok, minden esetre remélem kiegyezünk ebben a fura kinövésben a farm oldalán, és nem akarja majd az összes szivacsot itt kidobálni. És most térjünk vissza a normális hangyákhoz. 10 nappal a beköltözés után még mindig van mozgás a járatokban. A bábukat sajnos visszahordták a többiekhez, és nem úgy tűnik, mintha annyira be akarnának költözni. Azt hittem, mostanra már elhelyezkednek, etetni viszont muszáj, mert már jó ideje nem kaptak, úgyhogy teszek be nekik mézet és darabolt gyászbogárlárvát. A boly lelkesen rá is veti magát az élelemre, és egyből meg is osztják azt társaikkal. Másnapra viszont levitték a rovar maradványt a járatukba. Sajnos ez nem jelent jót, ha szemetesnek használják, akkor nem tarthatják túl otthonosnak. Később aztán be is ásták a rovardarabot, és 3 nappal később a párás szivacsban el is kezdett begombásodni. Ez még rosszabb hír, mert a gomba veszélyes lehet a hangyákra is, ráadásul könnyen szétterjedhet a nedves szivacsban. Szerencsére a hangyák ekkorra már újra kiásták, és úgy tűnt azon munkálkodnak, hogy eltávolítsák a kockázatot a járatból. A formikárium tisztántartásáért elsősorban ők a felelősek, én nem is fértem volna hozzá a szennyeződéshez a fészek részben. Végül 14 nap után döntöttem ismét úgy, hogy közbelépek. Minden nap figyeltem őket, láttam, hogy nem hajlandóak beköltözni, ezért egyre azon gondolkodtam, mit tudnék tenni, hogy motiváljam őket a felszín alá. Először lesötétítettem a fészekrészt, de sajnos ez nem használt. A második gondolatom az volt, hogy valószínűleg túl kényelmes nekik a felszín. Talán ha bedobnék pár rovart, akik felkavarják kicsit a hangulatot a felszínen, akkor védettebb helyre menekítenék a királynőt és a fiasítást. Szerencsére ez már egy kifejlett kolónia, ők meg tudják védeni magukat az eleségállatoktól. Lisztkukacot és rózsabogárlárvát nem rakhattam be, mert azok beásták volna magukat a talajba, ne adj Isten a fészekrészbe, úgyhogy pont az ellenkező hatást értem volna el. Beraktam tehát 2, nagyjából 1 cm-es tücsköt, hát ha kicsit bosszantják a felszínen lévőket. Be is vált a tippem, hamarosan az egész kolónia ideges lett, és kamponótuszokra jellemző módon a potrohukat kopogtatták, így adtak jelet a társaiknak a veszélyre. Hamarosan le is gyűrték a betolakodókat, de sajnos ezután sem menekítették a föld alá királynőt és udvartartását. Harmadik ötletként a nedves kémcsövek száját egyenesen a fészek bejárat mellé helyeztem, hát ha így könnyebben fészeknek tekintik azt is. Sajnos ez sem jött be. Most már egy hónapja új helyükön voltak a hangyák, és még mindig nem költöztek be a fészekrészbe. Kezdett bosszantani a dolog, kezdtem kételkedni a farmban, talán mégsem elég jó nekik a fészekrész. Lehet, hogy a szivacspor állandóan beomlik, és azért nem akarnak beköltözni. De hát ezek hangyák, a talaj is omlik, és attól még a felső réteg alá közvetlenül simán bevackolhatnák magukat.
Úgyhogy következett a negyedik ötletem. Most már a boly nagy része nem a fal mellett van, hanem az itató csövekben. Kiborítom őket ismét, kiveszem a kémcsövet, és egy ecsettel visszapakolgatom a friss petéket, amik a csőben maradtak. Töltök egy új itatócsövet, egy rövidebb kémcsőbe, majdnem színültig, hogy ne legyen helyük a hangyáknak beleköltözni. Letakarom a fészekrészt, és most ismét várunk. Nem is kellett sokáig várni, korábban nem vettem észre, de már a kiborítás után a királynő szinte egyből meg is találta az egyik lejáratot, és elbújt a felszín alatti járatokban. Végre új otthonában van. Mindössze 34 nap, és 4 haditerv kellett hozzá, hogy beköltözzön. Türelemjáték ez, én mondom nektek. Most már a dolgozók is elkezdték behordani a fiasítást, petéket, lárvákat, bábokat, és hamarosan már teljesen be is lakták az első kamrákat. Ezen a ponton megint problémába ütköztem a videózással. Hiába raktam viszonylag kevés vizet a fészekrészbe, a kifutó fala belülről mégis lepárásodott. Mivel ezen a farmon sokkal kevesebb él és külső illesztés található, mint egy hagyományos, négyzet alakú farmon, ezért kevésbé szellőzik. De van egy kütyüm, ami segíthet. Erre a tetőre egy picike ventilátort építettem, aminek az a feladata, hogy kiszívja a párás levegőt a farm belsejéből, és így minél hamarabb kiszárítsa. Lássuk, mire megyünk vele. 1 órával később sajnos semmi változás. Lehet, hogy nem is sima páráról van szó, hanem valami sűrűbb anyagról, amivel a hangyák koszolták össze a falat. Minden esetre egy próbát megért a dolog. Mutatok valami érdekeset. Annak ellenére, hogy már beköltöztek a fészekrészbe, rengeteg dolgozó mászik az oldalfalakon. A hangyák a fényre törekednek, ez egyértelműen látszik. Ha mozgatom a fényforrást, a dolgozók követik. Akkor szokták ezt csinálni, mikor új helyre kerülnek és szökni próbálnak a fény felé, de itt most nem erről van szó. Ez a viselkedés egy természetes ösztön, ugyanis a kolónia ilyenkor éhes vagy szomjas. A dolgozók a zárt formikáriumban is próbálnak a felszínre jutni, hogy élelem után kutathassanak. Egy ideje nem kaptak friss élelmet, mert egy kísérletre készítem fel őket. Most egy kis színt fogunk vinni a hangyák életébe. Még sosem próbáltam ezt a trükköt korábban, de mindig is ki akartam próbálni, úgyhogy nézzük, mire lesz szükségünk hozzá. Először is kell egy etetőtál, ételfesték, cukor és víz. Egy kis kapszulába keverek egy kis cukros vizet, és hozzáadom az ételfestéket. Alaposan összerázom, hogy jól elkeveredjen. Az éhes hangyák ezt a színes keveréket kapják meg. Mivel szeretik a cukros vizet, így hamar el is lepik az etetőtálat. Ahogy töltik meg a gyomrukat a színes keverékkel, úgy nő meg a potrohuk, a lemezkék szétválnak, és mivel a köztük lévő rész áttetsző, hangyáinknak hamarosan kékké változik a potroha. Ezt a kísérletet nem lehet minden hangyafajjal megcsinálni. Korábban már mutattam, hogy hangyáink szájon át megosztják egymással az élelmet. Ezt azok a fajok teszik, amelyek rendelkeznek közösségi gyomorral, mint például a Camponotus félék. Ezek a fajok, amikor élelmet találnak, annyit esznek belőle, amennyit csak bírnak. Igyekeznek minél többet begyűjteni az élelemből. Bizonyos hangyafajok egy hét alatt akár a saját testsúlyuk 20-szorosát is hazaszállítják így a kolóniának, melyet aztán a bolyba visszatérve szétosztanak éhes társaik között. Így végül mindenki kap a begyűjtött eleségből, és ez esetben végül mindenki kékké változik. Persze a hatás csak átmeneti, elmúlik majd, ahogy az ételfesték kiürül a hangyák szervezetéből.
15 nappal később hangyáink kiépítették a felszín alatti üregeiket. Meglepően kis helyen gyűltek össze a lejáratok közötti részen, de közvetlenül a felszín alatt végigjáratot építettek a legfelső szinten. Én egyébként a zseni dolgozóra gyanakszom, szerintem így bizonyította be társai számára, hogy bizony a farm nem lapos, hanem kör alakú. Érdekes az is, hogyan alakították át teljesen a korábban kiásott járatok funkcióját. Az alsóbb járatokat betemették, némelyikben még egy kevés szemetet is beástak. A kék táplálék nyomait is megfigyelhetjük még az egyik ilyen szemetes részen, ezzel torlaszolták el magukat jobb oldalról, bár a dolgozók mozgásából az is látszik, hogy mögötte azért még átjárható a terület. Kihasználom a hangyák fényre törekedését, elcsalom őket a kifutó hátsó részébe, közben óvatosan megtisztítom a henger előső oldalát. Néhány dolgozó persze megtámadja a csipeszt, de velük még elbírok, visszapakolom őket a kifutóba. A szennyeződés valóban elég makacs, többször is át kell menni a felületen, mire sikerül nagyjából megtisztítani. Meglepő módon a tisztítás után a kékes szín a törlőn is megjelenik. Ez arra utal, hogy elsősorban tényleg a hangyák piszkították össze a falat, és nem a pára. Közben a biztonságos fészek rejtekében a dolgozók gondosan nevelgetik a jövő nemzedékét. A királynő most is a sötétebb, belső oldalra húzódott, ezért őt most nem látjuk. A felszínen a kihordott szivacs nagyjából egységesen borítja a talajt, egyedül a fészekbejáratok környékét tisztították meg. Arra gondoltam, kicsit izgalmasabbá teszem nekik a kifutót, és teszek be néhány díszt, amibe tudnak bujkálni. A zöld szivacs amolyan homokdűnére emlékeztet, meg aztán a hangyák is sárgák, úgyhogy a sivatag irányt követve piramisokat kapnak a hangyák a kifutóba. Megpróbálom óvatosan betenni őket, nehogy valaki alatta maradjon, bár a puha talajban ki tudják ásni magukat, ha mégis így járnának. Egyből birtokba is vették a piramisokat, próbálják felfedezni, hogy mi lehet ez a furcsa új dolog a területükön. Pompásan mutatnak a kifutóban, igazi ősi város képét tükrözik a romok, a hangyák pedig állandó nyüzsgésükkel megtöltik élettel az egészet. Egyetlen dologtól tartok csak, hogy a hangyák a sötétség miatt átköltöznek majd a fészek részből a piramisok belsejébe. Félelmem hamarosan beigazolódni látszott, másnapra a fészekrész elnéptelenedett, és eltűntek a lárvák és a bábok. Kerültek viszont a helyükre rovardarabok, ami megint csak nem a legjobb jelzés hangyáink részéről. Alapos keresgélés után végül meg is pillantottam a piramisok egyik rejtett zugában a lárvákat, amiket a dolgozók kihordtak és gondosan őriztek a rágóik között. Elhamarkodtam tehát a kifutó berendezését, így nem fogom látni a fészek belsejében történő folyamatokat, úgyhogy ki kell vennem a piramisokat. Berakni persze egyszerűbb volt, így most meg kell küzdenem a vérmes dolgozókkal, és óvatosan vissza kell juttatnom őket a farmba. Az első piramisból rögtön elő is került ő felsége, aki egy rövid futkározás után persze már tudta, mi a dolga, és el is tűnt egyből a fészekben. A második piramisból egy rakat dolgozó és fiasítás került elő, ezeket szorgalmasan el is kezdték visszahordani a társaik. Persze minden ilyen műveletnél van egy-két elkószált dolgozó, de ezek miatt nem kell aggódni. A hangyák társas lények, az elkószált dolgozóknak is érdekük, hogy visszatérjenek a bolyhoz, hiszen egyedül nem tudnának sokáig életben maradni. Ha türelmesek vagyunk, láthatjuk, hogy egy rövid kalandozás után hamarosan visszatérnek az elkószált dolgozók, és szeretnének visszajutni a formikáriumba.
Királynőnk tehát visszatért a felszín alá, és az egyik dolgozónál még egy pár friss petét is láthatunk, úgyhogy megnyugodhatunk, van utánpótlás és rendben mennek a dolgok a bolyban. Alaposabban megnézve a piramisokat látható, hogy az alján lévő széles perem miatt kis zugok vannak benne, gondolom ezeket lakták be vígan hangyáink. Ez a faj egyébként növények száraiba, fakérgek alá költözik be a természetben, érthető tehát, hogy a teljesen száraz fészek miért nyerte el a tetszését. Ha nagyobb kolóniánk lenne, vagy más típusú farmban lennének, akkor lehet, hogy hagytam volna nekik a dolgot, de most még szeretném megfigyelni náluk a fejlődési folyamatokat, úgyhogy egyelőre nem rakok be hasonló búvóhelyet a kifutóba. Két dologgal próbálom a felszín alatti helyet megszerettetni velük. Az egyik, hogy benedvesítem a fészekrészt, de nem a boly felőli részen, mert itt már amúgy is elindult a koszolódás. A következő nedvesítő nyíláson át vizezem be a fészekrészt, így a hangyák még választani is tudnak majd, hogy a párás vagy a száraz irányba bővítsék a kamráikat. A másik dolog, amivel segíthetem a bolyt, hogy bőséges élelemmel látom el őket, hát ha akkor minden energiájukat a fészeképítésre fordítják. Mivel a boly már kifejlett, és a piramisok eltávolítása után bőven lett hely is a kifutóban, ezért a szokásos méz és eleségállat kettősön kívül most már felajánlhatok nekik egyéb fogásokat is. Kezdjük az édességekkel. Adok nekik mézet, cukros vizet és almalevet. Szerintetek melyiket fogják a legjobban szeretni? Egyből el is lepték a tálkákat, és a mézért szinte tolonganak a dolgozók. Az almalétől kicsit tartanak, látszik, hogy ez még újdonság nekik, még bizalmatlanok kissé. Viszont a cukros víz szokatlanul hatástalan náluk, pedig próbáltam jól elkeverni a cukrot, de lehet, hogy egyelőre még csak víznek érzékelik. Hamarosan az almalére is rákaptak, bár azt hozzá kell tennem, hogy ez termelői almalé nem volt. A cukros víz továbbra sem népszerű közöttük. Negyed órával később viszont teljesen fordul a kocka, a cukros vizet már szinte teljesen kiitták. Valószínűleg tényleg nem volt még elkeveredve a cukor, úgyhogy sajnos nem lett hiteles a kísérlet, de nem baj, azért remélem látszik rajta a hangyáink ízlése valamennyire. Örömmel láttam, hogy a szökésgátló olaj még most, 2 hónap után is remekül működik, kicsit elkoszolódott ugyan, de a célnak még mindig megfelel, nyugodtan nyitva hagyhatom tehát a farm tetejét etetéskor. Sajnos az ilyen nyitott tálkákba beleragad néha egy-két dolgozó, őket a kampóstróttal mentem ki. Próbáljunk ki még néhány alternatív élelmet. Kínálok nekik még téli szalámit, virslit, füstölt sajtot, kockasajtot és almát. Ezek jelenleg akkorák egy hangyának, mint nekünk egy emeletes ház, úgyhogy kicsit kisebb falatokra vágom, hát ha hamarabb megjön tőle az étvágyuk. Egyesével bepakolgatom a falatokat, de sajnos lehangoló a reakció. Lehet, hogy már teleették magukat édességgel, mert a főfogásokat nem annyira lepik el. Egyedül a virslit nyalogatja néha egy-egy minor, de különben inkább mászókának használják a falatokat, ki is veszem inkább. Végül van még egy utolsó finomság a tarsolyomban. A juharszirupot korábban szövőhangyáknál próbáltam, ők imádták, lássuk mit szólnak hozzá a kamponótuszok. Először ezt is csak ízlelgették, mint korábban az almalevet, de hamarosan ennek is rákaptak az ízére. Nagyon szerethetik, ha még most teli hassal is ennyire falják. A piramisok lerombolása után hangyáink tüntetésbe kezdtek. Összegyűltek az első piramis helyén, és demonstratíven odahordták a fiasításuk egy részét is. Kicsit övönalulinak éreztem, hogy a gyermekekkel zsarolnak, de a királynő szerencsére a fészekben van, úgyhogy remélhetőleg hamarosan a lázadók is észhez térnek majd. Ha kicsit eloszlatjuk a tömeget, láthatóvá válik, hogy próbálnak járatokat ásni a talajba. Úgy néz ki, most már elég vastag a talajréteg, hogy ilyesmikkel próbálkozzanak. Az egyik itatócső alatt is ugyanez a helyzet, itt kis bejáratokat kapartak maguknak.
A tömegoszlatás után a dolgozók lemenekítették a lárvákat a felszín alá a királynőhöz, visszatérhet tehát a béke és a harmónia hangyáink világába. A 2 hónap alatt nagyon sok kalandban volt részünk, mire kolóniánk új helyére kerülhetett. Remélem folytatják majd jó szokásukat, és az új farmban is napról napra egy virágzó hangya közösség kialakításán fognak fáradozni. Köszönöm, hogy megnézted a videót, remélem érdekesnek találtad, ne felejts el feliratkozni, ne felejts el lájkot és csengőikont nyomni, hamarosan találkozunk a következő videóban. Time forever.